Nemrég találkoztam ezzel a lehetőséggel, ezzel a céggel, mondhatom azt, hogy egy bő héttel ezelőtt, másfél héttel ezelőtt, és úgy, ahogy amikor vasárnap szóltak, hogy nézzük meg, úgy húztam az időt, nem akartam foglalkozni velem, mert azért van tennivaló az életembe. Kedden, amikor megmutatták ezt a lehetőséget úgy, hogy gyakorlatilag nem láttam a kompenzációs tervet, nem láttam semmit, csak elmondta nagyjából a srác egy 3-as Zoomban, hogy egy orosz srác angolul, hogy működik a rendszer, és hogyan van, akkor annyit tett, hogy megmutatta az irodáját, és mondhatom azt, hogy egyből azt mondtam, hogy na, ez kell nekünk. Ezt keressük. Ezt keressük, ugyanis tudjátok, akik építettetek már hálózatot, valamilyen, akármilyen termékes, bármilyen hálózatot, tudjátok, hogy a legtöbb bináris vagy mátrixos hálózatoknak ugye nagyon-nagyon elterjedt most ez a rendszerek, ezek a típusú rendszerek. Egyetlen egy hátránya van, előnye van sok, a hátránya az, ha nincs utánpótlás, akkor onnantól kezdve leáll a rendszer. És egy idő után alulról fölfelé elkezd lelassulni, amikor már nem keresnek pénzt az emberek, akkor onnantól kezdve nem fog többet működni. Ebben most nem menjünk bele, hogy miért, hogyan van, ez sajnos így működik, és ennek ez a fizikája. Azok a rendszerek, amelyek valamilyen szinten önfenntartóak tudnak lenni, azok sokkal életképesebbek, és örömmel tudom azt kijelenteni, hogy a BS Lifestyle ez egy ilyen rendszer. Ugyanis 3 éve működik Oroszországban. Orosz cégről beszélünk. A fő profilja neki, hogy azt az éles stílust megmutassa, és megtanítja azoknak az emberek számára, akik egy valamilyen hálózatban dolgoznak, akarnak tevékenykedni, akár most kezdik, akár már régebb óta benne vannak. Különböző oktató videók vannak fent, különböző marketing segédanyagok vannak fent. Ez tény és való, hogy oroszul vannak, ugyanis ezt saját maguknak csinálták meg ezt a honlapot, ez a cég saját piacukra készült az oroszoknak, viszont hát lassan 3 év után, hát nem, sőt több, mert 2019 év végén indult, ez gyakorlatilag kijött a piacra, a nemzetközi piacra, és eljutott hozzánk is, mondom azt, hogy hála Istennek. Ugyanis egy elég komoly üzleti modell van mögötte, gyakorlatilag azok a szolgáltatásokra épülve, amiket a cég szolgáltat, azokra egy üzleti programot is indítottak. Ne húzzam sokáig az időt, mert nem is erről vagytok kíváncsiak, én gondolom, akik itt vagytok most, hanem azt szeretnétek tudni, hogy hogyan lehet ebből profitálni, és profitálni anyagilag elsősorban, ugyanis különböző hanganyagokat, meg videóanyagokat rengeteget találunk a neten, ma már ezek nem titok. Hogyan működik a rendszer? Mint mondtam, 3 éve működik, és egy egyszeri csatlakozási díjjal lehet hozzá csatlakozni. De szó szerint egyszeri, egyszer kell egy ilyen regisztrációs díjat kifizetni, onnantól kezdve korlátlanul lehet használni az összes rendszert, az összes dolgot, ami a programban működik. Hogyan csatlakozunk? Próbálom röviden elmondani, tömören, nagyon-nagyon hasonló lesz az összes Matrix, ezt előre elmondom, egy ilyen csapatot kell mindenkinek összeállítani, idézőjelben mondom csapatot, ugyanis abban a pillanatban, amikor csatlakozunk ehhez a rendszerhez, tegyük fel, te most, mint új személy, azt mondod, hogy téged érdekel ez a történet, és te hajlandó vagy ezt a rengeteg vagy ezt az óriási nagy összeget, ezt a $13 befektetni egy, akár mondhatjuk azt is, hogy egy vállalkozás, mert szó szerint az lehet, befektetsz ebbe a honlapba, vagy saját magadba $13, és ezzel te jogosult vagy a cégben, ebbe a Matrixba elfoglalni egy helyet. Hogyan működik ez a Matrix? Azok a munkatársak, akiket te behozol a rendszerbe, 1, 2, 10, 20-at, teljesen mindegy, hogy mennyit, lényegében te alattad fognak elhelyezkedni ebbe a Matrixban,
És azokból az összegekből, amit ők csatlakozási díjként befizetnek, $10 kapnak ugyanúgy, mint te, egy pozíciót ebbe az egyes mátrixba te alattad. A $3 az gyakorlatilag a cégnek egy ilyen fejlesztési díj, ez a cég pénze, kész, ennyi. Minden $10 egy pozíciót ér. És azért mondom szándékosan, hogy pozíció, mert nem csak személyek lehetnek itt alattad, te megvásárolhatsz magadnak 2 is, 3 is, ha akarsz. Én azt mondom, hogy mindenki döntse el saját maga, hogy milyen stratégiával indul, nem adunk erre konkrét tippet, én inkább azt mondom, hogy mindenki a felső vonalában, vagy akihez csatlakozik, vele együtt megbeszélik, hogy hogyan szeretnének tovább dolgozni. A rendszer úgy működik, hogy fentről lefele, és balról jobbra tölti automatikusan a pozíció helyeket. Szponzorkövető, ugyanis az, akit te hozol be, valahol a te struktúrádba fog elhelyezkedni, akkor is, hogyha majd 2 hét múlva hozod be 8. személyként, és már nincsen az első helyeken üres hely, akkor is erre elhelyezkedik valahol a struktúrába, ahol lesz a következő üres pozíció, és onnantól kezdve neked az számít, mint front, de az ő pozíciója az mindenkinek beszámít fölfelé. Miért jó ez? A te szponzorodnak a felső vonala, akár ki a felső vonalból csatlakoztat egy új embert, akkor az valahol a struktúrában lesz elhelyezve, és jó eséllyel bekerülhet a te struktúrádba is. Ha ide mondjuk beesik alád egy személy, mert te ma beregisztrálsz, és mondjuk még nem tudtad még a 2 barátodat elhozni, hogy megmutasd nekik, bekerül ide egy személy, nem kell elcsüggedni, rendben van, az neked ugyanúgy számít, mint hogyha azt te hoztad volna, mint pozíció számít. És utána te tudod a következőket elhelyezni. Miért jó ez? Azért, mert amikor ebben a felállásban megtelt ez a mátrix, hogy mind a 6 pozíciód elfoglalásra került, akkor te gyakorlatilag teljesítetted ennek a pozíciónak a ráeső feladatát, és átkerülsz a 2-esbe. Na de ne szaladjunk ennyire előre, hogyan keresünk ebből pénzt. Mindig az utolsó sorban levő pozíció, magyarul nekünk a harmadik, vagy a második sorban, bocsánat, ugye ez az első sor, a második sor. Ezek a pozíciók lesznek azok a pozíciók, amiből úgymond keresünk, vagy profitálunk. Hogy működik az elsőnél? Amikor a harmadik személy bárhol ide lekerül, vagy ide, de most a példakedvére egyszerűen ide rajzoltam, elfoglalja ezt a helyet, akkor te $10 jutalékot fogsz kapni. Teljesen mindegy, hogy ezek mind idegenek, vagy te hoztad őket, te $10 jutalékot keresel. Magyarul visszakerested a pénzedet. Mindjárt fogok beszélni klónokról is, mert valószínű sokan elolvastátok, de még nem tudjátok, hogy mit jelent az, mert a következőnél fogjátok megérteni. A következő 3 pozíció, amin betelik az alsó sorodban, lehet, hogy itt már alatta már épül az üzlet, de neked ez számít. Ez számít, ez a 3. Ennek a 3-nak a díjával átkerülsz a 2-es számú mátrixba. Automatikusan. Nem kell csinálni semmit, teljesen automatikusan áthelyez a rendszer a 2-es mátrixba. Hogy kerülnek ide személyek alád, vagy pozíciók? Ugyanis, mint mondtam, lehet több pozíciód is. Ebben a mátrixban, vagy a következő mátrixokban innentől kezdve, bármikor, ha neked nyitott egy mátrix az irodádban, hogy te már a 2-esben, 3-asban, 4-es, 5-ös benne vagy, akkor te ott vásárolhatsz magadnak, ha akarsz, új pozíciót magad alatt. És akkor mondjuk $30 megvásárolod ezt a pozíciót, onnantól kezdve ő innen indul útjára ez a pozíció. De itt is ugyanez a felállás. Második sorban levők nem hoznak jutalékot, a harmadik sorban az első, amikor elhelyezkedik, vagy itt van, teljesen mindegy, amikor elhelyezkedik az első pozíciód, akkor te fogsz kapni 3 darab klón pozíciót. $10, 3-szor $10 értékbe, amit az egyes mátrixba automatikusan helyezel a rendszer. Mit jelent az? Ha egy pillanatra visszamegyünk ide, és tegyük fel a te szponzorodnak, vagy aki téged meghívott, neki már a 2-esbe van egy pozíciója, ahol felszabadul neki, kap ő 3 klónt
tegyük fel. És neked mondjuk megvan ez a mátrixod, de egy személy még nincs benne. Mondjuk egy személy még hiányzik innen. Akkor a klón valószínű, hogy mivel hogy fentről lefele, balról jobbra tölti a rendszert, lehet, hogy pont oda fog kerülni az a klón, vagy nem a szponzorodé, lehet, hogy valahonnan nagyon magas szintről, teljesen mindegy, hogy honnan, valahonnan bekerül egy klón a rendszeredbe. Mi történt akkor? Abban a pillanatban, amikor bekerült a klón, és elfoglalta a helyét, az neked ugyanúgy pozíciót jelent. És ezek a pozíciók, ezek a klón pozíciók, ezek ugyanolyan értékű pozíciók, és ezért beszélek pozícióról és nem személyekről, vagy egy személynek lehet amennyit megvásárol, 5-10-20, bármennyi pozíciója is, de ahány klón pozíciója van, az teljesen egyenértékű, mint az első megvásárolt pozíciójával akár. Ugyanúgy elindul útjára, ugyanúgy alatta keletkeznek pozíciók, amikor az megtelik, akkor az is átkerül a kettesbe, és ugyanúgy tovább, azok is elindulnak az útjukra. És amikor a kettes ideig eljut, hogy alatta így megtelt, a klón pozíciót is fog kapni ugyanúgy 3 pozíciót, és amikor a második elhelyeződik, akkor jutalékot is kapsz. Itt az második olyan jutalék, amit az irodádban megkapsz azonnal, ahogy elhelyeződött egy pozíció, teljesen mindegy az, hogy kié, abban a pillanatban neked $20 kiutal az irodába. És $10 a szponzornak. Ez is fontos, ez az egyetlen olyan jutalék, ami a szponzornak fizetődik ki. Nincs olyan, hogy 5 mélység, 10 mélységbe kapok pénzt, nem. Csak a direkt munkatársak után kapsz. Akit te behozol munkatársat, a te regisztrációs számoddal beregisztrál valaki, annak a pozíciói, amikor átkerülnek és teljesül egy ilyen feltétel, akkor abból azok a jutalékot te fogod megkapni. Ezért nem mindegy, hogy hozok 1, 2 vagy 3 munkatársat, vagy hozok 10-et. Ugyanis a 10 embernek, ha nem vesz mindenki 5 pozíciót, vagy 3-at, de elindulnak a pozíciói, és elkezdenek nőni a szintekbe, a mátrixokba, kapják a klónokat azok is, és te azok után is mindegyik után meg fogod kapni ezt a jutalékot. Nem tudom, hogy ez mennyire érthető, de remélem, hogy igen. Az utolsó 2 pozíció értelemszerűen a 3-as mátrixnak a díja, a belépési díja. Ezért mondom ezt, hogy automatikusan történik meg, nem kell újra befizetni, nem kell újabb pénzt betegyél, mindig az adott pozícióknak a díja határozza meg a következőt. Ugyanez a felállás, nem kezdem el előről elmesélni, annyit mondok csak, hogy itt, amikor a harmadik személy is elfoglalta, akkor 6 darab klónt kapsz az egyes mátrixba, amit megint a rendszer, ugye, ahogy mondtam, bárhova, nem bárhová, hanem sorba elhelyezi az üres helyekre. Itt már a 3-as mátrixnál $50 a jutalék, amit kapsz az irodába, $10 a szponzornak ugyanúgy, és értelemszerűen akkor a $120 átkerülsz a 4-es mátrixba. A 4-es mátrixban, na itt már érdekesebb a klónoknak a helyzete, ugyanaz a felállás mindegyiknél, itt gyakorlatilag 4 darab klónt kapsz $30 darabáron, de ez már a 2-esbe helyeződik el. Gyakorlatilag nem az 1-es mátrixba kerülnek be a klónok, hanem a 2-esbe ott segíti azokat a pozíciókat, ami esetleg hiányos, hogy átjussanak a 3-asba, és hogy tudjanak fejlődni tovább. Amikor ez is elhelyeződik, akkor $100 a jutalékod, itt már $20 kap a szponzor, és a következő 2-vel átkerülsz a 4-esbe. Bocsánat, az 5-ösbe. Az 5-ösben 8 darab klónt kapsz a 2-es mátrixba, $200 a kiutalás az irodába, ugye itt $20 a szponzornak, ha úgy veszük, nem olyan sok, de gondoljatok bele, hogy másfél hete kezdtük el, a 4-es mátrixban vagyok, és nem tudom, tegnap számoltam össze, ma nem is számoltam még össze, de több mint 50 klón pozícióm van már, ami hát idézőjelben, de kering a rendszerben. Most gondoljatok bele, hogy még a mátrixoknak a felét sem jártuk végig, és már ennyi klónunk elindult.
Most ez mindegyik ilyen klón után, amit a munkatársaidnak fog pénzt hozni, mindegyik után jutalékot kapsz. A 6-os Matrixban 8 darab klónt kapsz, de az már a 3-asba helyeződik el. A 3-as Matrixot segíti, és onnan indulnak útjukra az a 8 darab klón, ami szintén a te neved alatt fut, és ugyanúgy a te irodádba fogja jóváírni a dolgokat. Itt viszont már $500 a jutalékod a 6-os Matrixnál, amikor teljesül az a 4 személy már, akkor $500 kapsz, ugye 200 a szponzor, és $1000 átjutsz a következő. Értelemszerűen mind nőnek az összegek, nagyobb a tét, ahogy szoktuk mondani, majd lesz a végén egy all-in. Itt viszont 16 darab klónt kapsz. Remélem, hogy számoltátok, hogy mennyit kaptad, hány klónnál tartunk eddig, de 16 darab klón a 3-as Matrixban. Gondoljatok bele kicsit, hogy ha egy pozíciód neked ott van a 3-as Matrixban, mondjuk árván, és pont úgy adja ki, hogy alá tud bekerülni ezek a klónok. Majdnem, hogy egy pozíciódat már áttolta. 16 darab. Hány személynek, hány pozíciónak fogsz tudni segíteni, hogy kövessen, és akkor azoknak a klónjai ugyanúgy visszakerülnek a rendszerbe, a te pozícióid alá, ugyanez a körforgás megtörténik. Itt $1000 a kiutalása az irodádba, ez már azt mondom, hogy nem egy rossz pénz, szerintem, még akár Magyarország viszonylatban is $1000 azért, hát igen, csak egy átlagfizetés szerintem már fölött is lehet. A 8-asban ugyanezek a feltételekkel kapsz 16 darab klónt, de azt már a 4-es Matrixba. Még nagyobb szintű Matrixba kapod a klónokat, $2000 a kiutalás, ami az irodában történik, 9-esnél 16 darab klón, ezt igazából nem értettük, hogy most az 1-től 4-es Matrixba, ez majd, ha odáig eljutunk, akkor majd fogjuk tudni, hogy mi történik vele, viszont itt $400 már a szponzornak. Gondolj bele kicsit, hogy hány pozíciója van egy munkatársadnak, amikor elindul, egyel mondjuk, hány klón pozíciója fog eljutni idáig, lehet, hogy hetekben, lehet, hogy hónapokba telik, ki milyen sebességgel dolgozik, de minden pozíció után keresel $400. Na ez a nem mindegy, amikor azt mondod, hogy hát nem biztos, hogy csak 2 embernek kellene szólnom, hanem szólok 10-15 embernek, hogy jöjjenek, mert hogy az neked mind segítség lesz későbbiekben. Itt $4000 már kiutalnak az irodába, a 10-es Matrixnál ott is 16 klónt kapsz, de ott már 1-től 5-ös Matrixig helyezi el, nem tudom pontosan, hogy hogyan, ugyanez a felállás, $500 a szponzor jutaléka, ugye $140 itt már a cégnek is van, olyan $8000 kifizetés minden ilyen pozíciót, ami idáig eljut, és az utolsó, a 11-es Matrix, na itt van vége annak az egy pozíciónak, ami idáig eljut, az lehet a fő pozíció, de lehet valamelyik klón, mert nekem is a klónjaim hamarabb eljutottak. Már azt sem tudom, hogy melyik a fő pozícióm, mert a klónok azok már valahol elkerültek. Itt, amikor a 11-es Matrixba bekerülsz, akkor itt már nem kell megvárni a teljes csapat kiépítését, úgymond, vagy a pozícióknak a kiépülését, hanem amikor az első pozíció alattad megjelenik, akkor már kapsz $16,000 az irodába. A következő és az utolsó pozíció alatt, ami történik, a $16,000, ez egy újra befektetésre kerül, ezt írja úgymond a kompenzációs terv. Pontosan nem tudom, hogy hova kerül befektetésre, de amint tudjuk, hogy a klónok is ugyanúgy újra befektetésre kerülnek, újra elindulnak, ez a $16,000 sem az ablakba kerül ki, hanem az én üzletemet kezdi előről, és valamilyen szinten az egész rendszert fogja segíteni, de az biztos, hogy újra elindul a folyamata, magyarul nem fog tudni leállni. Nincs az, hogy egyszerűen csak elfogy. Nem. Annyi pozíció kerül, ha csak egyetlen egy pozíció jönne végig,
És nem számoljuk, hogy a klónok hány klónt kaptak, meg minden, csak egy pozíció, amíg idáig eljut, több mint 90 klónt kap összességében, és több mint 30 000 dollárt tudsz keresni egy pozícióval. De az a kettesbe megkeresett pozíciók, vagy klónok, hármasban, négyesbe, ötösbe, melyik már elindulnak, és azok is, ha eljutnak idáig, hát az több száz pozíciót jelent. Most ez az, amit megértettem akkor, amikor arról beszéltünk, hogy nem csak arról szól az üzlet, hogy hozd a munkatársakat, és akkor pénzt tudsz keresni, hanem egy olyan okos rendszer van összeállítva, hogy nem kapod meg a teljes pénzt, idézőjelben kézbe, hanem kapsz olyan pozíciókat, ami újraindítja és újra serkenti az egésznek a vérkeringését, fenntartja a mozgást a rendszerben, és úgymond valamilyen szinten automatizálni tudja. Remélem, hogy átjött az a dolog, amit szerettem volna mondani, mert hogy ez, amit itt most elindítottunk, én azt mondom, hogy Magyarországon nem volt még ilyen. Nem tudok róla, hogy lett volna egy ilyen. Hasonlókat láttunk, próbálkoztunk, de ilyen még nem volt. És akkor tovább is van, mondjam, még szoktam kérdezni, ez még csak az egyik program a 4-ből, amit a cég párhuzamosan futtat. Van még 3, nem is akarok azokba most belemenni, értelemszerűen nagyobb összegekkel indul, és ott egy kicsit mások a számok, de most mindenki úgyis ebben tud elindulni, ebben a Matrixban, párhuzamosan, miután elindult, el tud indulni majd egy következőbe, de én azt mondom, hogy mindig ne menjünk ajtóstól a házba, először ez az első dolog, amit tudnotok kell, hogy ez az alap, mindenki itt indul, és innentől kezdve keresse meg mindenki a pénzt, és utána tud a következő programokba is.